kezdődik Berlinben egy reggel, a szállásunk tetején, a tévétorony szomszédságában. Jóga ezerrel, hogy jól induljon a nap. Berlint kicsit alternatívabban is fel lehet fedezni, ha nem bicikliről, ha nem gyalogosan, nem buszról és nem hajóról, akkor szegvéről. A Hackescher-Márton vagyunk, ahol a művészeti piacon háromdimenziós nyomtatóval Berlin alakú sütiformákat készítenek. Most itt vagyunk. Ampelmann, a kelet-berlini közlekedési lámpák egykori figurája, ma azonban az egész városban megtalálhatóak, sőt még saját boltja is van az Ampelmannnak, ahol a kávéfőzőtől a biogyümölcslén keresztül a szuvenirig mindent lehet venni. Berlinben kötelező elzarándokolni Mustafához, ahol a város legfinomabb dönerjét lehet kipróbálni. Ha valaki nem lakna jól Mustafa dönerjével, akkor a szomszédos Köri 36-ban kipróbálhatja Berlin másik ikonikus ételét, a currywurstot. Van egy olyan applikáció, amivel meg tudjuk keresni a hozzánk legközelebb található wifi hotspotokat, így akár azt is tudjuk posztolni a Facebookra, hogy mit eszünk. Melyik téren található Berlin egyik jelképe, a híres tévétorony.